Ez egy nagyon nehéz projekt volt, tehát hogy utólag most visszatekintve, mondom, kifejezetten reflexív vagy, és majd azt is meg akarok kérdezni, hogy mekkora fáradtság és áldozat volt idáig eljutni. Hogy mi bajom van? Nem, hanem hogy ez mennyi munka egyébként értelmesen kimondani, hogy mi volt rossz. De hogy szerintem ez a projekt egyébként nem nagyon tudott jó lenni. Máshol is bebuktak vele hasonló... Nehéz elismerni. Hasonló projektekkel. Akár sokkal rosszabb bukási sztorikat is produkáltak. Tehát, hogy ebből számomra inkább a tanulságok levonása ott kezdődik, hogy mikor látjuk be, hogy egy projekt ötlet, amiben akár szerelmesek vagyunk, mert én is nagyon szerettem a terméket, tehát én egy adopter típusú felhasználó vagyok. Nálunk a családban mindenki imádta, mindenki használta, hosszú ideig ezeket ajándékoztuk folyamatosan mindenfelé, szerintem az egyik legnagyobb vásárlók voltunk a termékkörben. Egyébként a befektetőink is, tehát mi egy sok befektető, sok részvényű befektetési cégként jelentünk meg a projektbe, ott is egy csomóan imádták, tetszett, tehát nagyon sok volt a pozitív visszajelzés. Azok a típusú emberek, akik szeretnek újdonságokat kipróbálni, azok ebbe fantáziát láttak, és nehezen fogadták el, hogy a hagyományos fogyasztó meg azt mondja, hogy oké, jó pofa, de drága. Tehát, hogy körülbelül ez a... Hát tudod, ennek az árából veszek 20 karkötőt. Igen. És akkor, tehát, hogy valójában most visszatekintve ez egy szinte elkerülhetetlen bukásra ítélt projekt volt, és inkább azt kell visszagondolni, hogy egy ilyet hogy lehet jól kezelni, vagy hogy lehet a legkisebb veszteségekkel kezelni. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk legújabb adásában. Én Oszkó Péter vagyok, és ez itt az Oxo Coffee Break. Ezen az őszön egy rendhagyó beszélgetés sorozattal jelentkezünk, 10 éves az Oxo csoport, és ennek keretében tekintünk vissza a régi élményekre, emlékekre, és igyekszünk még egyszer feldolgozni mindazt, ami velünk és a velünk együtt dolgozókkal történt. Mostani beszélgető partnerem Kovács Zoltán, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Én köszönöm. Hogyan mutathatlak be egyébként, mit mondanál most magadról? Nyugállományú, nem tudom. Nyugállományú vállalkozó? Nyugállományú vállalkozó, igen. Mivel, hogy és szakértő tanácsadó, mert azért a sok tapasztalatból egyébként nyilván kialakul egy tudás. Így van, gyártástechnológia, tehát főleg Kína és főleg informatikai és ilyen elektronikai használati cikkeknek a gyártásában vagyok ott, illetve hát informatika, az meg a nagyon régi és hosszú múltam. Tehát közigazgatási informatika, szoftverrendszereknek a fejlesztése, tervezése, ilyenek. De most az utóbbi időben inkább azt mondanám, hogy újságírók és tanácsadók az eddig fölhalmozódott tapasztalatok mentén. Körülbelül ez. A mi közös történetünk az a be nem vált tervek kategóriájába tartozik. Igen. De talán ezek azok a történetek, amiket a legfontosabb értelmesen feldolgozni. Ehhez nyilván idő is kell, hogy eljusson odáig az ember, hogy fel tudja dolgozni, meg hát valamilyen mondjuk civilizált hozzáállás, meg megfelelően cizellált személyiség, hogy erre képesek legyünk. Én úgy gondolom, hogy mi ketten erre már képesek vagyunk, tehát ezért gondoltam, hogy indítsuk a beszélgetést. Te 5 mondatban hogy foglalnád össze a sztorit? Induljunk ki abból, hogy akik hallgatják, nézik a beszélgetést, azok most nem tudják, hogy honnan kezdünk, tehát hogy akkor mi volt ez a vállalkozási ötlet, és mai fejeddel ezt hogy foglalnád össze? Liberate Technology-nak hívták a céget. Ez egy technológiai fejlesztést indító vállalkozás volt. Alapvetően onnan indult, hogy nekem volt egy olyan ötletem, hogy hogyan lehetne elektronikákat úgy működtetni, üzemeltetni, hogy áramot fogyasztanának, külön tölteni kelljen, ilyenek. De aztán arrafele kanyarodott, majd később igyekszem mesélni, hogy a művészi és a technológiai VNA-nak a keveredése, hogy ezt az egész technológiát végül abban jelenítettük meg, hogy egy elektronikus tinta kijelzőjű ékszert, egy karkötőt terveztünk, készítettünk, és akkor ennek a fejlesztését indítottuk el. Hát most már, majd segítsél nekem, a kisfiam 9 éves lesz, előtte már mondjuk 10 éve nagyjából. A legelején mi még, amíg eljutottatok a termékig, még nem voltunk jelen. Így van. Tehát az első, nem tudom én, 2 év talán. Hát én egy startup versenyen, a Lofizban lévő startup versenyen láttam először. 8 éve? 7 és fél? 7?
Hát az lehetett 10, 9. Igen? 10. 9, jó. Ja. Igen. Nehezen mennek a dátumok, és hát ugye ott a fejlesztési szakaszban igyekeztem én a saját meglévő erőforrásaim, de most a pénzügyit is, meg az emberi erőforrásokat is hasznosítani. Aztán ugye ez egyre kevésbé volt tartható, hiszen egy hardveres fejlesztés az mindig mondják, hogy a hardware is hard, és nem csak abban a tekintetben, befektetés igényes, tehát ott nagyon. nyilván sokkal több pénz kell ahhoz, hogy eljuss odáig, hogy legyen terméked. Ez nyilván. Még az elején nagyon sokan okoskodtak, meg ugye én is próbáltam beilleszkedni ebbe a startup világba, hogy hát ez milyen nehéz lesz. Meg hogyha megtervezted azt, hogy a hardware fejlesztés, ugye nyilván az ember magának is készít egy üzleti tervet, vagy elsősorban magának készíti, abba leírja, hogy a legjobb tudása szerint ez a technológiai fejlesztési szakasz, nem tudom, nálunk legelőször az, hogy legyen egy működő prototípus, az 1 év, 4 ember, milyen eszközök kellene hozzá, milyen vállalkozókat kell hozzá bevonni, estöbö. És akkor van egy költsége. Na és ez a hardware is hard nekem egy ilyen fura volt, hogy hát hogyha megterveztem, ugye? És leírtam, hogy az 50 millió. És nagyon alaposan átgondoltam, akkor miért lenne több, meg hogy miért mondják azt, hogy ez ennek akár a sokszorosa is lehet. És akkor mindig kiderül, hogy érdemes hallgatni másokra, akik már végigélték a dolgot. Kiderült, hogy teljesen megfoghatatlan helyeken is mindig villanásszerűen bevág valami. A te élmény szerint mi volt a fő buktató, vagy mik voltak a fő buktatók? Fejlesztést kérdezed, vagy az egész vállalkozás? Az egész vállalkozás. Tehát, hogyha most el kell mondani, hogy mind csúszott el ez a projekt, akkor szerinted mind csúszott el. És ne legyél életbeszégyelős, tehát most akarod kicsit hibáztatni a befektetőket, azokat is lehet, aztán majd nyilván én is elmondom, hogy az én szempontomból. Igen, csak a befektetők voltak a hibásak, szeretném itt mindenki előtt elmondani. A technológiai fejlesztés, tehát én ketté bontanám. Az egyik az, hogy, és akkor most menjünk rá a vállalkozási részére, hogy ez és bár én egy komoly sorozatvállalkozó voltam, és már akkor is volt előtte exitem, tehát, de teljesen más témában olyan vállalkozás volt, ami információfeldolgozás, és nem volt ennyire technológiaigényes. Hogy a vállalkozási oldalról a hardware fejlesztés és a világpiacra való törekvés, ugye bennem, vagy bennünk mindig is ez volt az elsődleges, hogy ezt itt Magyarországon, az a technika, amit fejlesztettünk, ez kevéssé, vagy szinte egyáltalán nem eladható piac méretét tekintve. Piac, igen. Így van. Tehát ez csak és kizárólag úgy lehet megcsinálni, hogy eleve úgy indulunk, hogy világpiacra termelünk. Na most ennek mentén ott azért meg vannak olyan elvárások, amihez megfelelő csapatot kell szervezni, megfelelő pénzügyi hátteret meg kell teremteni, és megfelelő menedzsmentnek kell lenni. Azt nem tudom, mennyire láttátok, de jelent meg rólam a Telexen most egy cikk, ahol mindjárt kommentálom, jó? De mondd el, hogy te mit gondolsz róla. Igen, de csak azért említem fel a cikket, mert teljesen mindegy, mi van benne, és nyilván te is nyilatkoztál, és hogy én nagyon-nagyon sokára jöttem rá, hogy az, amit akkor én tudtam menedzsment performanciába, az ott baromi kevés volt. A csapatépítés, ezt is ugye mindig a startup világban mindig mondják, hogy a csapat van, tehát a befektető csapatba fektet, azt nézi meg, hogy mi a potenciálja, kik vannak jelenleg ott, mit fognak tudni elérni, és utólag én ezt kevésnek tartom, tartom magamat arra, hogy én ezt akkor meg tudtam volna szervezni. Bocsánat, hogy ilyen bonyolultul mondtam. Tehát ez egyik az ez. A másik a gazdasági része. Én arra nem teljes mértékben voltam felkészülve, hogy ez milyen plusz energiát igényel, hogy a forrásokat megteremteni, hiszen addig, bár volt nagyobb csapatom, több százas is, de ott egyszerűen arról volt szó, hogy volt egy elvégzendő feladat, amit mechanikusan meg kellett oldani, hogyha A-ból B-be kellett pakolni egy dobozt, mert erről volt nagyjából szó régebbi vállalkozás, vagy a legelső vállalkozásomban, akkor az A doboz megemeléshez, hogyha egy ember kell, akkor 2A, az 2 ember, kész. És nem kellett ennél tovább gondolkodni. Tehát, hogyha volt annyi megbízásom, hogy 3 dobozt raktam, akkor 3-szor annyi ember, de 3-szor annyi bevitel mellett is. Itt pedig az előrefinanszírozás, azért, mert ez egy nagyon
tőkeigényes dolog volt, mind erőforrás tekintetében, tehát humán erőforrásnál mérnökök, olyan fejlesztők, olyan designerek és nem tudom mi, akiknek a költségei magasan, nagyságrendileg nagyobbak voltak, mint amit én először gondoltam. A másik pedig, amikor egy-egy elektronikai alkatrész, például a kijelző, ami kellett ez a technológiáznak a megtervezésére, így a német partner így fölpattintotta, hogy már nem emlékszem pontosan, de 300 000 euró. 300 000 euró volt a kijelző tervezése. Hát tervezése, meg azok a sablonoknak az elkészítése, ami alapján ő tud gyártani. Így. És ezt a Liberate-nek kellett megfizetni azt a 300 000 eurót, amiért ő eljutott odáig, hogy legyártsa azokat a kijelzőket, amire a cégnek szüksége van. Tehát hogyha valaki nem érti, hogy igen, ha valaki nem érti, hogy a hardware sorozatgyártásig való eljutás ez mennyibe kerül, annak érdemes ilyen tételeket figyelembe venni, és ez csak a kijelző, tehát akkor még nincs elektronika, nincs meg a ház, nincs a töltő, stb. Tehát, a hallgatók nem biztos, hogy tudják, ez ugye ez a TegoArc nevezetű okos ékszer volt, és az egész nagyon vékony, tehát 1,5 milliméteres egy karkötőt így szépen meghajítva kell az embernek a kezére képzelni, körülbelül egy, nem tudom én, 5 centi vastagságba, és mivel az egész hajlított, ezért a kijelzőt, az e-ink kijelzőt is újra kellett tervezni, és hajlított vagy hajlítható technológiát kellett találni és megtervezni, de az összes többi alkatrészt, tehát ami még ezt hozzátartozik, hogy az elektronikát, az akkumulátort, az antennákat és minden mást, ami ehhez kell, azt kvázi nekünk kellett kitalálni, ha nem is teljesen újonnan, mert nyilván létező technológia alapoztunk, de minden egyes lépésnél a gyártóeszközöket, tehát magukat a gyártásról szükséges sablonokat, eszközöket is le kellett gyártani vagy gyártatni, és megtervezni, tehát hogy az, ami pontosan, tehát itt egy nagyságrendileg 1 millió euró az, hogy egyáltalán legyen terméked, amit aztán még el is kell adni a piacon, tehát piacra vitel, marketing, utána még gyártani kell. Jó, de a sorozatgyártásnak elvileg már ki kéne jönni abból, amennyire eladod. De az, hogy odáig eljussál, az nagyságrendileg 1 millió euró, és ezt az 1 millió eurót akkor lehet kitermelni, hogyha ebből tényleg annyi mennyiség eladható, hogy annak a mennyiségnek a marzsa, a profitja, aztán az eredeti beruházási költségeket is kitermelni. És ez az a számítás, amit egyébként nagyon sokan nem végeznek el. Valószínűleg közösen is végeztünk el megfelelően annak idején. Talán is azt gondolom, hogy ez részemről sem volt tiszta, hogy ez ennyire nehéz és bonyolult. Meg hát előre nem lehetett tudni új technológia révén, hogy ez a befektetendő pénz igazából mit fog jelenteni. És a technológiai fejlesztés és az abból fakadó bukásoknál szerintem itt ez egy kulcsfontosságú tényező, hogy az ember legalább a mi fejlesztésünknél biztosan, de szerintem többnél is, amit én láttam a saját szememmel, magyarországi példák is vannak egyébként ugye bukott hardveres projekteknél, hogy azon a ponton, amikor tervezek, nem tudhatom, hogy a valóságban mi fog történni. Azért nem, mert amikor közben fejlesztek, derül ki, hogy mi minden kell még hozzá. Tehát a legelején én is azt mondtam, hogy jó, legyen rajta egy kis, a kicsi alatt nyilván 100 000-es tételekbe, dollárba gondolkodva, vagy euróba, legyen rajta bőven tartalék, de aztán kiderült, amikor oda pattintják nekünk, hogy 300 000 forint egy darab szerszámnak a tervezési költsége és kivitelezése, arra egészen biztosan nem gondol az ember. Persze. És akkor azért ezt tegyük tisztában, mert te is említetted, hogy hosszú listát lehet írni a hazai, és nem csak hazai bukott hardveres projektekből. Tehát a Koditól kezdve, ami ugye ilyen kis gyerekeknek kitalált programozni tanuló kis mobil irányítható robot, mondjuk a Soka okos csengőn át. Így van. Ezek ráadásul úgy buktak, némelyik úgy bukott, hogy volt egy sikeres közösségi finanszírozási kampányuk, és soha büdös életben nem szállították ki azokat a termékeket, amiket megvásároltak a vevők. Vannak, akik részben kiszállítottak, de mondjuk a Soka csengőnél egy darab kiszállítás nem történt. Azt pont azért tudom, én is vásároltam egyébként. Én is. Igen.
szemben a tagóárkkal, amit ugye azért legalább odáig eljutottunk, hogy aki vásárolta az online felületeken és a közösségi finanszírozási kampányban, az egyébként megkapta a termékét. Tehát ezt tegyük világossá, hogy ez a te számodra és a mi számunkra egy bebukott befektetés volt, de egyébként legalább annyit el lehet mondani, hogy aki vásárolt, az megkapta azt a termékét, és tudta élvezni a cég élete során ennek a működését. Nem olyan típusú bebukott projekt, ezt csak azért mondom, mert valamiért a Telex ezzel gondolta, hogy érdemes foglalkozni. Belőlem is ezt próbálták kiúzni, hogy igen, ez hogy volt nagyon rossz. Igen, szemben azokkal a projektekkel, amik tényleg a vásárlók számára is bukást jelentettek. Nyilván ebbe is benne van, hogy van, aki több végig várt a karkötőjére. Hosszú ideig kellett várni, megkapta, tehát hogy ott is mindenféle konfliktusokat kellett kezelni, de ezt azért legalább odáig el tudtuk vinni, hogy kiszállította a termékeket. Egyébként ettől eltekintve a Telex szerintem 80-90%-ban korrektül ismertette a történetet, az elejére sikerült szokás szerint egy ilyen teljesen értelmetlen szenzációhajhász bejegyzést tenni, ahol egy névtelen megmondó ember lehülyézett mindenkit, aki a cikkben megszólalt. Ezt azóta sem tudom, hogy mi értelme volt. Meg a még ez is rendben van, ismerve a sajtót. Igen, meg a végkövetkeztetéssel sem értek egyet, mert egyébként a sztoriból az maradt ki, hogy volt egy ugyanilyen amerikai sztori. Volt, tehát, hogy nem te vagy az egyetlen, aki megpróbáltál egy ilyen terméket megcsinálni, és nem sikerült. Ehhez képest ugye az utolsó mondat az volt, hogy hát ez azért nem sikerült, mert itt Magyarországon itt ez a magyar mocsán lehúzta. Szerintem ez a legkevésbé igaz. Tehát, hogy azért azt mondjuk el, hogy volt egy kicsit később induló, de nagyon hasonló, lényegében e-ink felületű okos karkötős projekt Amerikában is. Így van. A Szilíciumvölgyben. Na, és az úgy bukott be, hogy ott egy csomóan meg se kapták a megrendeléseket. Arról nem beszélve, hogy én annak idején még velük is beszéltem és egyeztettem, tényleg annak mentén gondolva, hogy én nem gondolom, hogy egy hasonló termékfejlesztője ellenségnek kell, hogy legyen, hanem azért beszélgettem velük, hogy technológiai hogy állnak. Némi információ áramlás volt köztünk, de én amit láttam, hogy ők gazdaságilag sokkal jobban el voltak eresztve, tehát hogy ők nagyon sok-sok millió dollárt kaptak, ők is csináltak, mint ahogy mi is social kampányt a pénzgyűjtésre, de ők még többet akartak, mint mi, tehát az ő bukásuk az a túl sok mindent föl akartak szívni a hardware működésének a tulajdonságaira, tehát hogy minél bonyolultabb legyen, minél több funkciója legyen és ilyenek. De a legvégén, és erről már beszélgettünk, hogy én szerintem ez annyira egy réspiaci termék volt, hogy nem feltétlenül, hogy mondjam, ha annyira sok pénzt tudtunk volna mellé tenni... Szerintem akkor se sikerült volna. Nem ez. Azt akartam vele kihozni, hogy ha nagyon sok pénzt tudtunk volna mellé tenni, hogy nem tudom én, van valahonnan 20 millió dollárunk, akkor egy második, harmadik, negyedik körös termék vagy termékcsalád lehetett volna sikeres. Tehát ha annyi pénzügyi és szellemi tartalék van a cégben, hogy elviseli azt, hogy az első termékbe bukik. Hát vagy második, harmadik. De annak a tanulságaiból még képes új termékeket kitalálni, amik viszont már piacképesek, szélesebb tömeget tudnak megszólítani. Olcsóbb, gyorsabb, nem tudom. Olcsóbb, így van, tehát olyan az árazás, amivel sokkal nagyobb volument el lehet adni belőle. Akkor igen, de ez egy nagyon nehéz projekt volt, tehát hogy utólag most visszatekintve, mondom, kifejezetten reflexig vagy, és majd azt is meg akarok kérdezni, hogy mekkora fáradtság és áldozat volt idáig eljutni. Hogy mi bajom van? De nem, hanem hogy ez mennyi munka egyébként értelmesen kimondani, hogy mi volt rossz. De hogy szerintem ez a projekt egyébként nem nagyon tudott jó lenni. Máshol is bebuktak vele hasonló... Nehéz elismerni. Hasonló projektekkel. Akár sokkal rosszabb bukási sztorikat is produkáltak. Sokkal. Tehát, hogy ebből számomra inkább a tanulságok levonása ott kezdődik, hogy mikor látjuk be, hogy egy projekt ötlet, amiben akár szerelmesek vagyunk, mert én is nagyon szerettem a terméket, tehát én egy early adopter típusú felhasználó vagyok. Nálunk a családban mindenki imádta, mindenki használta, hosszú ideig ezeket ajándékoztuk folyamatosan mindenfelé, szerintem az egyik legnagyobb vásárlók voltunk a termékkörben.
Egyébként a befektetőink is, tehát mi egy ugye sok befektető, sok részvényű befektetési cégként jelentünk meg a projektbe, ott is egy csomóan imádták, tetszett, tehát nagyon sok volt a pozitív visszajelzés. Azok a típusú emberek, akik szeretnek újdonságokat kipróbálni, azok ebbe fantáziát láttak, és nehezen fogadták el, hogy a hagyományos fogyasztó meg azt mondja, hogy oké, jó pofa, de drága. Tehát, hogy körülbelül ez a hát tudod, ennek az árából veszek 20 karkötőt. Igen. És akkor, tehát, hogy valójában most visszatekintve ez egy szinte elkerülhetetlenül bukásra ítélt projekt volt, és inkább azt kell visszagondolni, hogy egy ilyet hogy lehet jól kezelni, vagy hogy lehet a legkisebb veszteségekkel kezelni, beleértve a pénzügyi, emberi, pszichikai, egyéb veszteségeket. És nem azon kell filozofálni, hogy de hogy lehetett volna megcsinálni. Ezt a terméket nem lehetett volna megcsinálni. Egy céget lehet, hogy meg lehetett volna csinálni, de az is sokba került volna, sok emberi és pénzügyi áldozatára lehetett volna ezeket a tanulságokat cégé feldolgozni. Neked mikor jött el az a pillanat, amikor lélekben elengedted a projektet, és aztán mennyire volt nehéz ezt feldolgozni? És akkor kicsit beszélve a mi kapcsolatunkról, nem a mi, hanem a befektetői és a startup vagy a vállalkozói oldalnak a kapcsolatáról. Nekem, hát láthatóan, meg általad is érzékelhetően ez egy annyira kiemelt dolog volt az életemben, hogy az összes időmet, az összes pénzemet erre költöttem. Abban az időszakban láttam a működésre, de gyakorlatilag mindent beletettél. Igen. Én azt hiszem, hogy egy ilyen esetben ez természetes, vagy annak kell lennie. Tehát enélkül, hogy mondjam, ez nem egy különleges dolog, hanem ez a bázis. Enélkül semmi nem lesz sikeres. Ez egy befektetőnek is pozitív jel, tehát hogy mi sem rendelkezünk a bölcsekkövével, tehát meg tudjuk mondani, hogy nekünk milyen véleményünk egy termékről, de hogy a piacnak mi lesz a véleménye a termékről, az időközben derül ki. Tehát mi is ilyesfajta ilyen emberi paraméterek alapján tudunk dönteni. Nem tudjuk felmérni, nem tudtuk felmérni, hogy te nehéz helyzetekben mikor milyen döntéseket fogsz hozni, és azok jók lesznek-e vagy sem. Ez is időközben derült ki. De azt látni, hogy te erre mindenedet rátetted, az nyilván egy pozitív paraméter volt. Még ennyi idő elteltével, és egyébként még nyögöm az anyagi terheket, tehát hogy ott azt úgy kell elképzelni, hogy ez tényleg egy nagyon nagy megfeszített dolog, mondjuk egy teljes ház vagy lakására úszott, akármilyen értéken is nézzük. Ez nagyjából. A lényeg, hogy kérdezted, hogy mikor engedted el lélekben? Tudtam elengedni. Mikor léptem ki a cégből? Ugye volt egy pont, ezt a nézőknek, hogy volt egy pont, amikor én azt gondoltam, hogy a résztulajdonaimnak a csökkenése, erről majd kérlek segíts, hogy ez hogyan néz ki befektetői szempontból, de hogy a résztulajdonaimnak a csökkentése, amikor forrásokat vonunk be, akkor természetszerűleg az én tulajdonrészem csökken. Igen. Nem az értéke, csak a százalékos aránya, hiszen minél nagyobb a cégérték, annál többet ér egy-egy százalék is, és az enyém, hogyha csökken, akkor is még sokkal-sokkal többet ér, mint eredetileg, ahonnan indultunk. Ez egy fontos dilemma, erre majd reagálok, amit feszegetsz. Igen, hogy volt nekem egy pont, amikor inkább csak lelkileg éreztem úgy, hogy ez már nekem túl kevés. Tehát az, hogy marad 10-20%-om. Tehát akkor engedted el lélekben a projektet, amikor még nem az fogalmazódott meg benned, hogy ez nem tud sikerülni, hanem azt fogalmazódott meg benned, hogy ha sikerül is, abból neked már nem jut igazán semmi. Ez egy nagyon fontos kérdés általában a befektetői vállalkozói kapcsolatrendszerben, mert hogy azoknál a projekteknél, amik akár életképesek, de nem úgy sikerülnek, nem olyan gyorsan növekednek, nem jól használják az elején a tőkét, azoknál nagyon gyakran elérkezik ez a pont. Hogy a projekt menne, de a befektetőnek már annyi pénzt bele kellett rakni, és akkora megtérülési igénye, hogy ahhoz, hogy ő visszakapja az pénzét, ahhoz az alapítók már nem fognak semmit keresni, és ha az alapító nem keres semmit, akkor meg kicsinálja meg a projektet. Tehát, hogy ez egy nagyon erős befektetői dilemma, és ilyenkor van az, hogy vagy nem mer a befektető már még pénzt belerakni, mert akkor a befektetést már az alapító azért nem fog kitermelni, mert neki nem jut semmi, vagy már csak, fut a pénze után és mérsékli a veszteségét, és úgy rak bele, hogy már eleve előre lemond bizonyos megtérülési igényekről. Ez ráadásul manapság a piacon tömegesen zajlik, mert egyáltalán nem úgy növekednek a projektek mostanában, ahogy egyébként
Covid előtt, pláne Covid alatt az emberek gondolták előre, tehát tucatjával vannak ilyen történetek, hogy újra kell szabni a tulajdoni részesedéseket, a megtérülési elvárásokat, és el kell dönteni, hogy bizonyos áldozatok árán életképessé tesszük újra a projektet, vagy sem. De láthatóan akkor nálad is ez jelentkezett. Tehát először még nem azt mondtad, hogy ez a projekt reménytelen, hanem azt mondtad, hogy ez a projekt, ha működik is, neked már akkor sem fog semmit jelenteni. Tehát hogy mondjam neked, ez főleg lelki típusú döntés volt, de természetesen látni amellett a gazdasági oldalát is, hogy eljött egy olyan pont, hogy ahhoz, hogy ez még tovább tudjon lépni, legyártsuk, ugye ez még a teljes mennyiség, a teljes vállalt leszállítandó mennyiség legyártása előtt volt, tehát akkor én már kiléptem, amikor a cég ezt már még utána le tudta gyártani. Én akkor láttam azt, hogy ha nagyobb megrendelések is jönnek, és beletesszük még azt a 101% fölötti energiát már, nem tudom honnan, de még mondjuk beletesszük, sem láttam azt, hogy ha itt 10 meg 100-es megrendelések jönnek, akkor is akkora tőkeigénye van, hogy az már a tőkepiacról titeket is szondázva, próbálkozva mindenfele, lehet, hogy nem megfelelő mértékben, mert nekem ez viszonylag nehezen megy, hogy bevonhatatlan az a mennyiségű pénz. Tehát ez gyakorlatilag mind gazdaságilag, mind emberi érzések, lelki szempontból részemről kezelhetetlen. Tehát, hogy nem azt mondom, hogy egy nálam keményebb fickó ezt nem tudta volna, mert valószínűleg meg tudta volna csinálni, és lehetett volna továbbvinni, nekem ott. Itt nagyon önkritikus vagy. Én szerintem nem lehetett. Tehát szerintem ez a projekt, de nekem muszáj önkritikusnak lennem, mert nekem is meg kell értenem, hogy részemről mik voltak azok a pontok, ahol ez... Akkor ha megengeded, ebbe teszek egy megjegyzést, aztán majd lágyítod az önkritikát? Nem felül lágyítom, mert inkább fókuszálom. Aha. És aztán majd eldöntöd, hogy ez szerinted helyese vagy sem, vagy megsértődsz vagy sem. Mindenképp meg fog sértődni. Már előre érzem. Én azt láttam, azon kívül, hogy a szimpatikus volt, hogy mindent rátettél. Nagyon szerettük a terméket, tehát ketten együtt lassan ismertük fel, hogy nem fog működni. Te is, meg mi is. Tehát mi is több körben raktunk rá pénzt, mint amennyit ma már egyébként a mai eszemmel tennék. Amellett én szerintem, amikor valami lehetőség mutatkozott, jól sikerült, azokra jól reagáltál, tehát a pozitív helyzeteket, azokat ügyesen használtad ki, azok mindig pozitív, kreatív energiákat generálták, de válsághelyzeteket nem kezelted jól. Tehát amikor valami nem úgy sikerült, amikor valaki nem jól teljesített, amikor valamiről kiderült, hogy kétszer annyiba került, amikor valamelyik kolléga nem végezte a dolgát, amikor valamilyen szállítás nem volt időben teljesíthető, stb. Én azt gondolom, hogy akkor hiányoztak azok a menedzsment képességek, hogy a válsághelyzetben, stressz helyzetben konszolidált módon a problémákat csökkentve reagálj, hanem akkor sokszor olyan reakcióid voltak, amik növelték a problémát, és erre majd mondok egy gyors példát, nem akarok sokat lovagolni azon, hogy ugye indult egy párhuzamos termék, kell egy párhuzamos cég, amit utána ugyanúgy megegyeztük, le tudtunk keverni minden érintett szereplővel, de hogy volt benned egy ilyen a problémákból való kimenekülés, vagy előre menekülési hajlam, és ez amellett, hogy szerintem, ha önkritikus kell, hogy legyél magaddal, akkor maximum ebben, és aztán majd mindjárt én is önkritikus leszek magunkkal, hogy ne egy oldalra tereljük a kritikát, de hogy menedzsment hiányosságokat én egyébként ebben éreztem, mert motiválni az embereket, előrefele húzni, víziókat, álmokat felvázolni, igen. Azokban jó voltál egyébként. Igen, ha kellően bolond az ember, akkor követik a többiek, tehát hogy azért ez látható, legalábbis ezen a területen. Hát figyelj, 51%-ban elfogadom, csak azért, hogy afelé hajoljon dolog, mert nekem is főleg ennek a dolognak a bukása, most nem a cégnek a bukását mondom, mert effektíve nagy bukta itt úgy nem történt, azon kívül, hogy sok pénzt veszítettünk, hogy ez kifele is olyan nagy negatív hatással lett volna, de nekem ott kezdődött, a bukás után kezdődött egyfajta ilyen lelki és főleg pszichológiai önmegismerési dolog, és emiatt tudom azt mondani, hogy ebben a folyamatban én azért erre ráismertem, hogy én egy konfliktuskerülő ember vagyok. És ez mindenféle ilyen pszichikai, mentális problémák mellett is, mint alaptulajdonságom, ez igaz. És ez most is igaz egyébként.
hát ez most tudod, hogy ez genetika, így neveltek, ez tök mindegy, hogy alakult. Az adottság az adottság. Viszont, és ezt adom a legfontosabbnak, hogy az embernek vannak jó, meg rossz, meg akármilyen tulajdonságai, hogyha azokat föl tudja ismerni, és azt tudja mondani, hogy igen, nekem vannak ilyen, vagy mások által nem preferált, hogy ezek ilyen személyes dolgok, hogy morog az ember, meg hogy beszél a többiekkel, vagy üzleti tulajdonságaim, ami hát nem annyira pozitív, és nem viszi előre a dolgokat, de tudok róla, akkor viszont tudom kezelni is. Mert akkor keresek rá egy olyan megoldást, embert, segítséget. Igen, és ez nem is csak rád vonatkozik, ez mindenkire vonatkozik valójában. Csak azt mondom, nekem ez a felismerés, ez később jött meg. Így van, később jött meg. Semmilyen alapítótól nem várjuk, hogy mindent tudjon. Mindenkitől azt várjuk, hogy legyen tisztában azzal, hogy mit tud, és mit nem tud, és amit nem tud, azt megfelelően fedezze le, pótolja. Ez nehéz idő, azért egy... Ez idő. Igen. Ez idő. Meg ez a startup világ, tehát az, hogy az ember máshogy van hajtva, mint hogy a saját elképzeléseit, a saját erőforrásokból meg tudja csinálni. Bármilyen induló vállalkozást lehet hívni startupnak, csak a terminus technicus az nem teljesen ezt fedi. Az organikus fejlődés ebben az esetben nem volt, biztos, hogy nem volt semmilyen szinten megvalósítható, ennek mentén sokkal nagyobb elvárások, befektetői nyomás, a technológiai nyomás, az emberek, ugye, hogyha részesedést ígérünk a munkatársaknak, és eléjük vetítünk egy nagy jövőt, azt teljesíteni is kell, különben elmennek. Ha elmennek, már eleve megette a fene az egészet, tehát hogy ez egy nagyon, nagyon komplex és nehéz dolog volt, ami hát helyenként megviselt nem csak engem egyébként, hanem a környezetemet is. Persze, de ezzel együtt én most tehát nyilván az egész csapatoddal együtt dolgoztunk. Igen. Azért, ha nem csak kritizálják, pozitív visszajelzést adjak, szerintem te vagy az egyetlen, aki ezt teljesen korrektül feldolgozta, ezt a történetet. Igen. Tehát mindenki másban még mindig a hárítást, és én nem vagyok hibás külső körülmények. Típusú kommunikációt és reakciót látom, ez a Telexikből is kiderült, tehát azért ott más korábbi ügyvezetőt is megszólaltattak, aki ugye abban a sztoriban, hogy utána alakult egy másik cég a mi hátunk mögött, és ugyanazt próbálta csinálni, abban sokkal mélyebben és vaskosabban benne volt, és mégis hárított mindent, mint hogyha semmi nem történt volna. Tehát furcsa módon a csapat többi része az mintha azzal a képességgel, hogy ezt feldolgozza és levonja a tanulságokat, nem rendelkezett megfelelően, vagy még nem telt el elég idő, és nekik ez egy hosszabb folyamat. Azt hogy látod, hogy mekkora teher egy alapítónak befektetésbe vonni, és aztán utána ezzel a predesztinációval vinni tovább a cégét? Kicsit készülve a beszélgetésünkre, de nem fölkészülve, hanem gondolkodtam rajta, beszélgettem a feleségemmel. Pont ezen gondolkodtam, hogy vajon az a konfliktus, ami a köztünk létrejött, de szerintem ez valószínűleg általános, hogy a befektető és a vállalkozó vagy a startupper közötti konfliktusba, ez nálam hogy alakult, vagy mi volt az én fejemben? Bocsánat, konfliktus attól van, vagy hívjuk konfliktusnak, feszültségek, mindegy, mert nem a tervek szerint halad a cég. Ha a tervek szerint halad a cég, akkor mindenki boldog, mindenkinek úgy gondolja, hogy bejön a számítása. Hát mondjuk olyat már láttam, hogy nagyon jól ment a cég, és alapítók akkor is összevesznek simán, hogy ül ott három ember, és mindenki azt mondja, hogy ő azt egyedül csinálta meg, és a többiek miért kérnek belőle. Sőt, még a befektetők is azt mondják, hogy te csak pénzt adtál, mit akarsz itt, tehát hogy egyébként még a sok pénzen is össze lehet veszni. De hogyha egy projekt elindul, mindenki belerakja, amit tervezett, és aztán az nem azt hozza, amit szerettek volna, akkor rögtön kialakul egy érdekellentét, és rögtön kialakul egy feszültség. Ezt csak azért mondtam el, mert azt viszont károsnak tartom, hogy a hazai startup világban, ez mintha így lenne kódolva, hogy a befektető és az alapító az állandóan harcban áll. Nem kell. Normális esetben nem kéne, hogy harcban álljon, nem akkor áll harcba, hogyha nem teljesülnek a tervek, és ezt nem feltétlenül jól kezelik ezt a helyzetet. Vagy már nem tudják kezelni. A gondolkodásomnak a végkövetkeztetése az volt, hogy én személyesen tőletek sokkal többet vártam, mint nem csak mint ami elvártam, mint ami egyáltalán normális, vagy normálisnak tekinthető. Tehát én például nagyrészt támaszkodtam volna arra, hogy ti majd tőkét szereztek, miközben ti kvázi az egyik tulajdonosok voltatok a cégben. Ez nem feltétlenül hibás várakozás, de von végig. A várakozásom az volt, hogy én dolgozok, ti meg majd szereztek pénzt, és ez egy alapítónak a fejébe nem szabad, hogy így legyen. Nem szabad. A cégért teljes mértékben, és az egésznek a sikereért az alapító, hogyha
tulajdon része van, nincs, teljesen mindegy, felelős, és neki kell megoldani. És én ebbe egészen biztosan, hogy hibáztam, és ha lehetne, és tudnám máshogy csinálni, ezen a ponton sokkal-sokkal aktívabb lennék, hogy más befektetőket, más forrásokat bevonni. Erre majd reagálok, csak még az eredeti kérdésre akarok visszatérni, hogy, igen. hogy milyen értelemben jelent lelki plusztehert, vagy jelentett neked, mert ez is nyilván alkati kérdés. Persze. Hogy itt bejött a befektető, berakta a pénzét, egyrészt a más pénzét is költöm, másrészt meg itt ugrál rajtam, és számolja, hogy neki meg fog-e térülni a befektetés. Lelki teherként nem, de egy kreatív és gazdasági és sebességbeli visszafogó tényezőként nagyon is rosszul érintett. Mondom, és és neveket fogok mondani, nem személyneveket, hanem cégneveket. Ugye a cégben a legelején még a High Ventures benn volt, és az Oxo csoportnak a rugalmassága abban, hogy mi mit szerettünk volna változtatni cégben, cégstruktúrában, kinek adnánk részesedést, milyen olyan feladatok vannak, ahol ugye a befektetői döntést is a pénzügyi volumen miatt be kellett vonni, meg kellett kérdezni. Ez nálatok ezzel sose volt bajom, de mondjuk egy High Ventures-nél, aki benne volt még az elején, az, hogy a döntéseket jóvá kellett hagyniuk, bizonyos összegek és bizonyos bonyolultságú döntéseket a cégben jóvá kellett hagyniuk, és szóltunk nekik, és hogy közgyűlést hívjunk össze, és minden 3 hónap, az egy startupnál ezek a hetek, hónapok, várakozások, idegörlődés, nem tudom micsoda, hogy azzal mi lesz, miközben a túloldalt meg a német gyártó holnap reggelre várta a választ. Ez különösen idegtépő volt. Tehát, hogy az ilyen hát igen, emlékszem egy időszakra, amikor egyébként a német gyártó mellett már volt egy olyan kínai beszállítói hálózat, akivel egyébként relatíven normális költségmutatók mellett lehetett volna nagyobb volumenben gyártani, és fél évig nem tudtuk megmondani, hogy megrendelünk-e pár ezer darabot vagy sem, mert egyszerűen befektető oldalon közösen a nehezebb mozgású befektetőkkel együtt nem tudtuk megmondani, hogy akkor most erre ad-e finanszírozást a befektetői kör, vagy nem ad finanszírozást. Ez nyilván nem egy szerencsés helyzet egy startupnál, gondolom, erre gondoltam. Erre. Ez a fajta feszültség. Pont elvégezte a menedzsment azt a munkát, hogy akkor tessék, nem tudom, $100 alatt le lehet gyártani, hogyha megrendelünk 5000 darabot belőle, és erre nem volt fél évig értelmes válasz. Még az is jobb, hogyha egy gyors nemet mond az ember, mint hogyha fél évig levegteti a válaszát. Én szerintem mindenki tanult, tehát a High Ventures esetében se vitassuk el a tanulási képességet, egy akkora szervezet, egy akkora nehézkedési erővel lényegesen lassabban tanul, de egyébként az ilyen típusú hibáikat szerintem ők is igyekeztek felismerni. Nem szidalom volt, hanem az egy akkori működési struktúrából fakadó adottság. Igen. Én így csak arra voltam kíváncsi, hogy ez kijön a beszélgetésből, de félig meddig kijött, hogy pénzt bevonni külső szereplőtől, befektetőtől, az nem kényelmességet jelent egy projektben, csak hátránya van. Teljesítmény. Hát nem csak hátránya van, mert el lehet... Jó, ahhoz képest, hogy van $10 millió, és magam az egészet megcsinálom sikeresen. Persze, ha van saját pénzed, akkor igen, persze, de nincs. Hogyha elhiszed, hogy ez a projekt a lehető legjobb megtérülés produkálja, akkor nyilván a saját pénzedből csinálj, mert azon akarsz hozamot csinálni elsősorban. De hogy az nem kényelmességet okoz, hogy külső forrás érkezik a cégbe, hanem az teljesítménykényszert okoz. Onnantól úgy ketyeg az óra, hogy minden évben ki kell számolni, hogy mennyi a hozamelvárás. Tehát, hogy ez legyen világos, hogy a tőkebevonás-tól fogva ez egy versenyfutássá válik bármilyen projekt, és plusz nyomás a cégen. Persze plusz üzemanyag is, plusz benzin is, de az egy tévedés. Annyi startup projektet látok, aki így azt mondja, hogy bejött a befektetői pénz, akkor ünnepeljük, bontsuk pezsgőt. Igen. Költözünk üvegpalotába, tudod, most már van pénz. Én szerintem nem az időpont az, amikor pezsgőt kell bontani. Abszolút nem. Ebbe egyetértek, inkább csak az arányok. Nyilván az alapítóknak a lelki beállítódottságtól is függ, a projektnek a mienségétől, hardveres, szoftveres, hogyan lehet gyorsan fejleszteni, nem lehet teljesen mindegy, hogy ez a nyomás. A nyomást én nagyon hasznosak tartom, teher alatt nő a pálma típusú hülye mondás, ami részben marhaság, de jól mutatja azt, hogy egyfajta nyomás, egyfajta teherkényszer, az pozitívan hat. De egyébként bármire. Mindenki tudja a tanulmányaiból, hogyha
jön a vizsgaidőszak, és holnap menni kell vizsgázni, akkor hirtelen egy nap alatt kurva jól lehet tanulni, bocsánat, nagyon, nagyon jól és gyorsan lehet tanulni. Ugye sokkal gyorsabban, mint előtte a 2 hónapban, de akkor inkább bulikázik az ember. Persze. Mondjuk én nem csináltam, de tudom, hogy... Viszont ez a nyomás, ez tényleg embertől, meg helyzettől függően lehet káros is. És én nagyon sokszor a káros oldalát éltem meg személyesen. És ez viszont meg már kontraproduktívan hat a teljesítményre is. Világos. És tehát ez viszont adott szituáció, adott helyzet, adott élet. Jó, és akkor még arra akartam reagálni, hogy neked az volt az elvárásod a befektető felé, hogy segítsen pénzt behozni. Ez nem egy hibás elvárás. Sőt, hogyha erről már készülnek mindenféle statisztikai felmérések, hogy a befektetők ugye mindig azzal adják el magukat, hogy smart money, és mindenbe segítenek, és céget építenek. Ez volt a kulcs nálam is, igen. Valójában az esetek döntő részében 70-80%-án van a befektető legnagyobb hozzáadott értéke az a saját maga által biztosított finanszírozás mellett további finanszírozási források elérése és hozzáférhetővé tétele. De ez nem Magyarországon, ez Európában, ez a világon van így. Tehát nekem ez volt az elvárásom, igen. Egy venture capital, egy kockázati tőke típusú befektető legnagyobb hozzáadott értéke, hogy tőkét ad, és segít a későbbiekben is tőkét bevonni. De ez olyan projekteknél evidens, amik hozzák a terveket, és gyakorlatilag rutinszerűen lehet eladni a következő körös befektetőknek a befektetési piacon, és az előző körös befektető is automatikusnak tekinti, hogy beszáll a következő körbe, ha van rá affinitása és van rá forrása. És olyan projekteknél, amik pedig elnehezültek, nem hozzák a terveket, veszteségesek, messze el vannak maradva, sokkal nehezebb vagy alig teljesíthető. Mi nem vagyunk azok a befektetők, akik már úgy érezzük, hogy a projekt nem megy, de más befektetőkkel még elhitetjük, hogy igenis és szálljanak be. Tehát, hogy igen. Tehát, hogy ezt egyszer-kétszer el lehet játszani, de utána kiírja magát az ember a piacról. Mi azokat tudjuk továbbvinni sikeresen, amikre hitelesen azt tudjuk mondani, hogy igen, ez a projekt, ez azt hozza, amit szeretnénk, vagy ha nem is azt hozza, de amit hoz, az bőven elég arra, hogy következő körbe is szálljon be mindenki. A metrikák erre vannak. Tehát, hogy és még ebben az esetben is mi csak megnyitunk ajtókat, tehát minden értelmes befektető az alapítókat nézi meg, és azok alapján mondja meg, hogy befektető vagy sem. Itt egyébként szerintem egy kifejezetten jól prezentáló, magadat jól adó ember voltál, tehát nem azt hiányzott, hogy te ne tudd eladni magad, nem azt hiányzott, hogy mi egyébként ne vittük volna szívesen már befektetőkhöz a projektet, hanem azt hiányzott, hogy nem volt jó a projekt, nem tudta hozni a számokat. Tehát igazából nem az elvárásod volt hibás, hogy egyébként egy befektetőnek kéne hozni tovább befektetőket. Ebben szerintem ne vonj le hibás következtetéseket. Igen, kell, de ez olyan projekteknél hozható, amik egyébként finanszírozhatóak, és ahol egyáltalán kijönnek a számok. És ezzel a projekttel az volt a baj, hogy plusztán ezen az egy terméken nem jöttek ki a számok egy idő után. Ez teljesen tisztán látszódott már, nem tudom én, középtávon, hogy ez nem tartható. Igen. És akkor még arra reflektálva, hogy mi mit tanultunk, ugye azért nekünk ez egy olyan időszakban volt, az egy ilyen aranykora volt a korai fázisú befektetéseknek, amikor nagyon sok befektetésünk jól ment. Mi ezen a projekten rengeteget buktunk, ezt ki lehet mondani, hogy a Telexikbe is megjelent, hogy nagyságrendileg egy ilyen 300 millió forintot elköltöttünk a projektre. Az egy jelentős leírás, egy jelentős befektetési leírás. Ezzel legalább biztosítottuk, hogy a vevői oldalon mindenki kapott karkötőt, aki rendelt. De valójában egy idő után, miután az alapítók kiléptek a cégből, nekünk nagy részt át kellett venni a menedzsmentet, vagy új menedzsert behozni, új vezetőt behozni, és kicsit jobban gondoskodni a projekt végviteléről. Ez egy olyan időszakban történt, amikor az alapunk, amiben befektettünk, azért összességében nagyjából 4-szeres hozammal zárt. Tehát, hogy a teljes portfólió nyeresége az bőven lefedte ezt a veszteséget. De azért mégis úgy gondolja az ember, hogy ha nem muszáj, akkor legközelebb ne bukjunk már el 300 milliót, tehát ekkora veszteségeket. Ez még ugye a mostani tőzsdei cégünk előtt volt, ott lezártunk egy korai fázisú alapot, annak nagyon szép hozama lett, tehát ez fájdalomküszöbb alap lett, hál' Istennek, de ezt a többi projekt termelte ki. És ugye mi is azt látjuk, hogy nekünk is korábban kellett volna észrevenni, hogy ez a projekt nem megy. Tehát nem véletlenül van ez a learn, fail, fast típusú mondás a korai fázisú projekteknek, hogy gyorsan ismert fel, hogyha valami nem megy, és inkább gyorsan húz le a veszteségeket. Tehát megtanultuk korábban elengedni a projekteket ennek az élménynek az alapján, és megtanultuk azt is, hogy korai fázisú projektekbe befektető nem vesz át projektet, és nem húzza magára a menedzsmentet. Ez későbbieknél igen, tehát mi vásároltunk ki mondjuk kész portfóliókat, működő cégeket, ott simán 100%-os tulajdonba kerültünk és kicseréltük a menedzsmentet. Egy működő cégnél, működő piacon, ahol igazából csak
kissé veszteséges működés nyereségessé kell tenni, azt meg lehet csinálni. És ebből kiindulva gondoltuk azt, hogy mi ezt egy alapítók által vitt korai fázisú projektnél is meg tudjuk csinálni, nem tudjuk. És befektető nem is lehet erre képes. Tehát ahol alapítótól függ a projekt, ott addig megy a projekt, amíg van alapító, amikor nincs, akkor azt a befektető már nem tudja megcsinálni. Nem is próbálkozunk ilyennel többet, hanem inkább azt mondjuk, hogy inkább veszítsük el azt a 20, 30, 40, 50 millió forintot, amit elsőre berakunk, és nem kergetjük magunkat abba az illúzióba, hogy hát ha az alapítók elengedték, még akkor is meg tudjuk csinálni. Csak hogy lásd, hogy bennük is van önreflexió, tehát azért mi igen. Tehát nem téged hibáztatunk azért, hogy ezen a projekten leírtunk 300 milliót, mert ez egyébként nagyobb rész szerintem a mi naivitásunk és néhány hibás döntésünk eredménye, és a projekt első egy-két lépése, egy-két olyan egy-két adag tőkebefektetés az, amit egyébként így is úgy is megcsináltunk volna, de sokkal kisebb veszteséggel megúszhattuk volna. Hát én erre úgy tekintek, mint mint a házasság, mint egy társas kapcsolat, hogy azért az, amikor az egyik fél egy vállásnál azt mondja, hogy csak te vagy a hibás, meg mindenki a másikra húrog, az azért nem lehet igaz, mert ha van ketten vannak, most leegyszerűsítve a dolgot, akkor az 50-50%. Ez így van. Ha pusztán az a másiknak a hibája, hogy a másikban nem vette észre a hibákat, már az is hiba. Ugye? Mert nem lehet mindenki, nem tudom én, szent, vagy persze. Mindenre fölkent. Persze, de pláne egy ilyen viszonyrendszerben, ahol alapvetően egymásról hozunk döntéseket, de amikor egy befektetővel tárgyalsz, akkor arról hozol döntés, hogy ezzel a befektetővel fogsz tudni eljutni valamire, mi meg arról hozunk döntés, hogy ezzel az alapítóval megyünk-e valamire. Tehát elkezdeni a másiknak esni utána, és minden hibát rákelnek, sem értelme. Ami példaértékű szerintem ebben a történetben, és ez már záró gondolatom, kommentáld, ahogy gondolod, hogy itt most mi ketten így le tudunk ülni, és tudunk beszélgetni erről. Tehát, hogy ezt javaslom mindenki figyelmébe, és mindenkinek javaslom követni, hogy mindig lesznek ebben vállalkozói oldalon és befektető oldalon, és mindig lesznek bukó projektek. Bízunk benne, hogy a lehető legkisebb veszteséggel szenvedi el mindenki, de a legfontosabb, mert hogy ez mindenki számára tanulás és tanulság, hogy utána képesek az érintett felek leülni és megbeszélni ezeket a dolgokat. Én azt gondolom erről, és hiába tekintik a befektetőt is egy lelketlen cégnek, azért ott is van egy tulajdonos, van aki vezeti az egész alapot, tehát ott az is ugyanúgy emberi, mint az alapítói oldal, hogy részemről, és úgy látom, hogy részedről is ez egy mentális utazás, amiben úgy a megfelelő intellektussal az ember, hogyha tudja kezelni, meg akarja ismerni az okokat, és rá akar jönni arra, hogy mi történt, akkor azt meg lehet tenni, és részemről az utóbbi éveknek ez az egyik legnagyobb eredménye, hogy erre tudtam jutni, tudtunk, már a cikk kapcsán is, de most is tudtunk róla beszélgetni, és el tudtuk egymásnak mondani, és egyfajta nyugvópontra tenni a dolgot. Így van. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és köszönöm ezt a beszélgetést. Én köszönöm. Nektek köszönjük, hogy néztek, hallgattok minket, ha tetszenek a beszélgetéseink, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy kövessetek minket a Spotify-on. Sziasztok!